Felfedelkezve. Mit írjunk helyette is rá? Felszerelkezve? Bottal a kézben. Bottal felszerelkezve, az megfelel? Az meg. Bottal felszerelkezve. Felszerelkezve. Érdekes, mi mindig úgy tekintettük az aspirant dünonteret, mint a Békeszigetét. Ellentében a Monszúri park. Úgy van, mi mindig azt mondtuk, hogy Monszúri park, nem? Aspirant dünontér, igen. És tessék, minden esetre köszönjük, hogy eljöttek. Két tizenéves srác összeveszik a helyi játszótéren. Az eredmény feldúszott ajkak és törött fogak. Ezután az áldozat szülei meghívják a támadó szüleit az otthonukba, hogy intelligens emberek módjára megbeszéljék a történteket. Nem olyan a kapcsolat, mint amilyennek kellene lenni egy házaspár között, de azért ennek ellenére, hogy a gyerekünkért mind a ketten megpróbáljuk, annak ellenére, hogy sok mindent elmondunk róluk, mindent megtenni természetesen, hogy legalábbis megvédjük az ilyen helyzetektől, ami történt vele. Michel egy kereskedő, egy nagybani kereskedő, háztartási cikkekkel foglalkozik, dolgozik, mint a güzi a családért. Megteremtette, amit lehet, hiszen látszik a lakáson, hogy azért ez nem 2 euróba került. De, ahogy a Juci is mondta, az szinte egészen biztos, hogy nem ilyen házasságról álmodott sok-sok évvel ezelőtt. Valami eltűnt ebből. A szokatlan szituáció a két házas párból előhozza a rég elfojtott sérelmeket, indulatokat, a kegyetlenül szórakoztató színdarab bravúros játék lehetőséget kínál a színészeknek. Hát már nem annyira nagyon jó a házasságunk, mert egy nagyon erős, domináns férnek az árnyékában kell léteznem, egy nagyon jól kereső, menő ügyvéd, és nekem is persze van hivatásom, amiben sikerem van, és büszke is vagyok rá, de mégis valahogy mindig egy kicsit így elhanyagolt, elnyomott helyzetben vagyok ebben a házasságban, és hát ugye ennek vannak különböző fizikai tünete is, és hogy a feszültségre furcsán reagálok, de nem akarok semmit spoilerezni, majd aztán ki is fog derülni a darab során, vagy az előadás során. Igen, én egy menő ügyvéd vagyok, és hát semmi, nagyon nem érdekel semmi, vagy az állent nem érdekli semmi. Azt mondjuk, amikor pénz kell, akkor mindent, tehát amit kiejt a száján, azt megkapja, minden rendben van, de egyébként a munka, tehát csak a munka. Az öldöklés istene az őszinteség hiányáról, az előítéletekről, a sértettségről szól. Az írónő éles, metsző megfogalmazásait az előadásban humorral oldja. Bakos Kis Gábor korábban már rendezte Jasmina Reza kiváló darabjait. Reméljük, hogy terápiás céllal tud ez az előadás szolgálni. Tehát nyilván görbetükör a színház, nem titkolt szándéka ennek a darabnak sem, hogy ezért kicsit vigyünk haza ezekből a dolgokból, egy kicsit nézzünk akár magunkba, ha magunkba merünk nézni, mert nem biztos. Lehet, hogy valaki azt mondja, hogy innentől kezdve, mondjuk, hogyha magánéleti válsága van, akkor azt mondja, ne, hát az én életemben ez biztos, hogy nem fordulhat elő. De lehet, hogy valakinek meg pont ez segít abban, hogy feloldódjon ebben a problémában. Jasmina Reza világhírű komédiáját sok helyütt bemutatták a világon. Roman Polanski bravúros filmet készített belőle. A színdarabot Magyarországon először a Víg Színház mutatta be. Az idei évadban szombattól a Győri Nemzeti Színház közönsége is láthatja a Kisfaludi teremben, Bakos Kis Gábor rendezésében, Agócs Judittal, Ungvári Istvánnal, Szina Kingával és Sárközi Józseffel a főszerepben.